középiskolai tanulmányaim során, amikor szóba került a felvételi gondolata, két képzés között gondolkodtam. Az egyik a nemzetközi igazgatási alapképzés volt itt az egyetemünkön, a másik pedig valamilyen jogi képzés egy másik neves egyetemen. Végül úgy döntöttem, hogy a nemzetközi igazgatási alapképzést választom, mivel a karon olyan lehetőségeket véltem felvedezni, amelyeket úgy érzem, hogy a későbbiekben jobban tudok majd kamatoztatni, és a kar színes képzési területei, a nyelvi lehetőségek, valamint a közéleti programok miatt szintén ezt a szakot választottam. Mindazoknak ajánlom nemzetközi igazgatási szakirányt, akiket érdekelnek a nemzetközi viszonyok, a nemzetközi kapcsolatok, illetve az uniós országok. Ugye a képzés célja olyan szakemberek képzése, akik adatrögzítői, szervezői, kapcsolattartói pozíciót töltenek be különböző tagországok, illetve egyéb országok szerveivel együttműködve. Valamint még azoknak is ajánlanám ezt a képzést, akiket érdekelnek a nyelvek, mivel az egyetemünkön és a karunkon rengeteg nyelvi tanulási lehetőség van, valamint az Erasmus programot is kiemelkedőnek mondanám az egyetemünkön. Mindig is szerettem a közösséget tevékenykedni, ezért számomra evidens volt az, hogy az egyetemi éveim alatt is szeretnék a közösségért továbbra is tevékenykedni. Első évesként lehetőségem nyílt arra, hogy a rendezvényszervező bizottság tagja legyek, majd pedig másodévesként, miután a választmányba bekerültem, a rendezvényszervezői referensi posztot vállaltam el. Idén szintén ezt a pozíciót töltöm be. Célom és feladatom olyan rendezvények, események, programok szervezése, amelyekkel a hallgatóknak a hétköznapjait kicsit színesebbé tudjuk tenni. Ezen felül a kötetlenebb hangvételű programok mellett igyekszünk olyan programokat is szervezni a választmány többi tagjával, amelyek a szakmai és illetve tudományos előmenetelüket segíti. Alapvetően igyekszem a megérzéseimre támaszkodni, amelyek eddig mindig segítettek a döntésekben, és remélem ez a jövőben is így lesz. Közel jövő terveim között szerepel egy mesterképzés elvégzése, amelyet itt az egyetemen szeretnék nemzetközi tanulmányok mesterképzésen elvégezni. Valamint miután ugye megszereztem ezeket a diplomákat, vagy az állami szférában valamilyen külügyi képviseleten, vagy esetleg egy versenyszférában elhelyezkedni valamilyen vállalatnál. Úgy vélem nehéz lenne egy konkrét eseményt kiragadni az eddigi eltöltött éveim eseményei közül, azonban, hogyha kellene választanom egyet, azt mondanám, hogy számomra az egyik legmeghatározóbb élményem az volt, amikor megkaptam a Nemzeti Felsőoktatási Ösztöndíjat. Nekem ez egy hatalmas büszkeség volt. A hobbimnak az utazást és a festészetet vagy rajzolást mondanám, mivel úgy vélem, hogy az utazás például egyfajta önbefektetés is, ma anélkül nem tudjuk a saját országunkat, saját területünket megismerni eléggé, hogy a körülöttünk lévő országok kultúráit és szokásait meg nem ismernénk. A festészetet meg a rajzolást pedig azért mondanám, mivel az általános iskolai tanulmányaimat egy alapfokú művészetoktatási intézményben végeztem, ahol 8 év alatt egy képzőművészet és egy színművészeti képzést is elvégeztem. Választ te is az NK-t, hogyha egy jó közösség tagjává szeretné válni.